Sötét suttogás. Nekem már nem partnerem, soha nem lesz ettől a természetem szelíde. Sodródok. Elegem van az ide-oda hömpölgésből. Bocsánatot sem akarok megsárgult tetteimért. Markában tart a csend. Félek. Kifacsarva, némaság. Zugok. A szent csepeg, s mi fedetlen fővel áztatjuk adni. Nincs nyugodalmam. Hátamra veszem a világot, lelógó lába, megmentőjét harangozni. Ötvös német Edit, hullámzás. Gondolati gondolának váza üres, színe gyér. Éjszakának halott háza, szilaj mozgás nem ígér. Pusztulatban nyúlva csónak kívánsága feledés. Tegnap lemúlt fagyos hóval, elképül a tévedés. Semmibe vett bő hullámzás, szikár, szende, szűk napok, leheletbe fulladó szó, batyolatos, szűz lapok. Thank you.
Székely Máté László, alternatív hímnusz. Borgőzös hajnalod van-e még? Penészszék porlatt az ingyenevén. Kaplanos mennyország, ott volna jön. Kódussá áldotta mindenható. Fekélyes lábamat félted, uram! Könnyezve mosolygok két arcon. Kié a félelem? Kié a kár? Ostoba voltam, mint naív szamár? Vedd el a mankóm, neked még kell? Fordítsd el arcod, nem érdekel. Elázott zsoltárod megvan-e még? Szétfolyó tintádból végleg elég. Szekeres Nóra, arc. Mindegy a homlokboltozat mélye, az ornyerek hossza, széle, az arccsontok zabolátlan, egyenetlen éle. Mindegy, hogyan terül, omlik a bőr a vázra, hol lankás, és merre mél a hús az ábra. Mindegy az arc gyűrött geometriája. Rejtett lankái, gyúrt vidéke, zavart kusza, egyben ők mindensége. Mindegy, merre apad és hol dús a szövet. Porcot a hús hogyan követ? Az áll vaskos dombja, az ajakban az erek égő lombja, a hajhagymák arcrőbe nyúló száma, szertelen színe, a szemöldök borzas, lázadó íve. Mindegy. A tekintet. Alján a szem újra rendezi őket. Az anyagban rendetlenkedőket, ha szívbe ér a szemsugár. Mögé rendeződik az Isten adtatára. Arcról, bőrről, csontról formált kép halványodik némiképp. S tükrében a tisztán izzó lélek mutatkozik. Örökkön, igazán szépnek. Megpihentem egy kőpadon. Sopánkodtam.
mit költöttem egy vagyon. S lám, elsétik áll előttem két angyal. Az egyik fehérben szőke, dús haja. Másiknak szárnya, ruhája fekete, mint ha már találkoztam volna vele. Taszítja amaszt, lépjen hátra egyet. Elvégre sosem szedtek együtt megyet. Emez meg nem hagyja éltető jussát. Míg jobb kezem a bal mellkasomon pihen, fehér küzd értem, a másik ne vigyen. Végül mélyen egymás szemébe néznek. Egyesség, hála, én meg felnövegzem. Már megint nálam jártok. Hatalmas szárnyatokkal előttem mentek. Hívtok. Csendben. Hang, intés, semmi. Nekem menni kell mégis. Nyomotokban szótlanul lépek. Úti cél ég is, sötét pokol is lehet. Értem, miért jöttetek? Elébb női alapban a parkban követtetek. Most Adoniszok visznek. Álmomban ébren vagyok. Minden tiszta, világos. Vagy épp ébren álmodok, s összedől a világos. Lullaby by a bird, that's what I always hear when you sigh. Never in my birdland could there be grace to reprieve in the fire smelling green. Have you ever heard it to the depths? Be let go when they love. That's the kind of magic music we hear in the leaves. Let me give. Mert mindennek valaki oka. Legfeljebb az indokostoba, hogy épp miért csós a leves? A szex miért elemes? Miért van a nadrágnak vasalva éle? S a szmötyi miért nyakig ér? Muszáj meglelni, ki a bűnös párja. Magas célvel indulhat az ária, hogy miért kevés a zseton, miért nem kereszt, hanem más van a templomon. Az igazság miért megvásárolható? S amiből kimaradsz, miért csak az a korrupció? Muszáj meglelni az összes bűnbakot, mert másképp hogyan mondhatnánk nagyot? Újjal hogyan mutogathatnánk rájuk? Hogyan szíthatnánk minden árut? Hogyan gyűlölhetnénk saját sorsot? Hogyan üvöltözhetnénk, mint a bolondok? Hogyan látnánk bennük? Másképp mindennek okát, mikor mi vagyunk csak ostobák. Muszáj meglelni az összes bűnbakot, mert akkor nem lenne elég adok-kapok. Muszáj a szánkba rágni rendesen. Ki nem gyűlöl eléggé, az érdemtelen. T. Marin, 93. levél. Szerettem utcalány, de mennyi? Dolgoztam, fájdalmat hát ha egyik. Ittam bort, a sört, a szezt, versen mégse jöjjön ez. Lógattam lábam hegygerincen, nevettem, pénzem soha nincsen. Talán még loptam is, ha kellett, néha kalácsra is tellett. Szerettem asszony, hogyha másé, sajátom is. De mondja a társé, aki ha sírok, nem figyel. Nevetve nézd, hogy hisztizel. Később mindent majd feladtam, szakadt a kötél már alattam. Süllyedtem mocskosan a sárban, mindent mi rossz, azt kipróbáltam. Szerettem ördögöt,
és Isten. Mert jó akartam lenni itt, benne. Végül az angyal rám talált. Nem szidott, nem is kiabált. A kezem megfogta és csókolt. Bármit tett, vagy mondott. Jó volt. Mit mondhatnék? Köszönöm. Te vagy a legnagyobb bajom. Belérünk, és lemaradtam, üdvözlök mindenkit. A Pesti Szabadszalon második őszi forgás fesztiválja, hát a tavalyhoz képest ez egy kis minifesztivál lett. Köszönöm szépen a Black Cabbennek és Nikodém Norbertnek a zenét, a Rifabrunnak a verseket. Nektek, hogy eljöttetek. Innentől kezdve Zoli egy ilyen kis háttérzenét fognak nekünk produkálni. Lelövöldözzük a villanyt, egy kicsit más megvilágításból helyezzük a képeket, és fogyaszthatok meg. Köszönöm ennyi. Sky.